Tisztelt Hölgyeim és Uraim, engedjétek meg, több sebből vérző honfitársaim, szólni kívánok. Szólni ezen a szent napon, ezen a szent helyen, Árpád ló csodás paripájának lábainál. Szólni kívánok hozzátok, hogy ezen a napon megemlékezzünk 907 a világra szóló eseményről, amit a szelek megmagyarázhatatlan okból a világ különböző helyén ezt tanítják, ünneplik, csak nálunk még nem ismerjük. A pozsonyi csatának évfordulóján vagyunk, és itt fogunk hallani az írótól, az történésztől, a professzortól olyan rövid előadást, ami taglalja ennek a kornak szellemiségét. Himnusszal kezdenénk, de ahogy beöltözött Árpád korabeli ruhába egy pár szervezet tagja, a kornak megfelelően Lehel kürtjéből a világra szóló kürt hangja, az akkori himnuszt ismerte mindenki, ki félve, ki büszkén. Ma már megzenésítettük, de eredeti hangon hallgassuk megilletődve és tisztelettel. Köszönöm szépen! Több szervezettel igyekeztünk együttműködni, és törekvésünk az volt, hogy ebben az évben ennek a térnek, a Hősök terének, és itt a csodálatos kompozíciónak megfelelő történelmi alapot adjunk, és a főváros átvállalja, megrendezi, és akkor talán több százezren lennénk itt, mindenki a saját tanulmányaiból kutakodva, vagy épp amit hallani fog, hogy pótolja azt, amit az elmúlt évtizedekben nem tudtunk megkapni. Ezért tisztelettel szeretnék egy pár olyan gondolatot itt közöttetek elmondani, hogy a kevés megjelent talán a munkából, talán az információ hiányából, de mindazt, amit talán tévébe vagy itt különböző csatornákon, a médiában hallani fogunk, egy pár olyan utalást, ami ennek a hazának a megtartását jelentette, és ez azért különleges, mert 907-ben, amit majd hallani fogunk, a világ történelem egyik legnagyobb csatája volt. Vagyis nem csak a kornak megfelelő csatahajóval jöttek ide a Dunán, hanem annak két partján több mint 100-120 ezer álig fölfegyverzett katona, hogy a magyarokat kiirtassék. Szó, amit mondtam. És ehhez azért egy kis kutatás eredményét szeretném itt röviden ismertetni. Olyan anyagot adtunk ki Árpád nagyfejedelemtől Horthy kormányzóig. Ennek az alapja az, hogy Árpád hihetetlen módon a maga 20-21 évével, amikor Kijevbe tartózkodott, ami egy pár száz kilométerre, hanem pár ezerre van innen, különböző nagy hadjáratokat indított, hogy mindazt a területet, ahol a magyarság magja volt és Attila, azt megpróbálja feltérképezni, hogy visszaszerezze. Ez nem egyszeri idejövetel, itt több százezer, mondhatnám milliós emberi, állati nagyságot, az egészet kellett arról a területről erre elhozni, hogy nehogy megtámadják, nehogy tönkre menjünk, tehát ezt mind felmérni. Évtizedekig tartott, amíg elkövetkezett az a bizonyos sokak által ismert 886, vagy 896. Tehát, hogy Árpád milyen csodálatos felderítő és kutató munkával tért erre a helyre, az tulajdonképpen 862-ben kezdte el. És 907-ben, amikor itt érezték, hogy a gyepürendszert úgy kidolgozta, hogy itt valami nagyon nagy megtelepedést akarnak a magyarok, ezt akarták akkor megsemmisíteni. A könyvről egy pár utalást tennék. A Honegyesítő című könyv megjelenéséről, mivel könyvesboltok nem került forgalomba,
Rövid tájékoztató. A magyarság életének talán egyik legválságosabb korszakában él ma. Porigalázott, kifosztott, megrabolt és meggyilkoltnak látszó Magyarország földön futó gyermekeinek ma erkölcsi támaszra van szüksége. Ez az erkölcsi támasz pedig nem más, mint felismert származás tudatunkból fakadó nemzettudatunk. A Kárpát-medence őslakója a magyar, mintegy 35 000 éve. A magyar történelmi ősturáni faj egy különös összetételű, különös egyéniségi és jellegű nemzettest, melynek Kárpát-medencés őshazájához való jogát legrövidebben úgy fejezhetjük ki, hogy a magyarság lelkében tanertlenül élő hagyományok összességét foglaljuk össze. Árpád vezér nagyfejedelem népe egy évezreddel ezelőtt csak hazatért. Mi sehonnan nem jöttünk, mert a magyar a Kárpát-medence őslakója. És ennek bizonyítására engedjétek meg, hogy Egyesült Államokban megjelenő és a tudományi világban mértékadónak tekinthető Science folyóirat 2000 évi novemberi számában a genetikai szakterület nemzetközi élvonalának 17 elismert képviselője az USA-tól Ukrajnáig európai népek származásának és őseinek európai betelepedés idejének felderítésére indított közös kormányközi genetikai kutatásának első eredményeit ismertette. Közleményük a magyar nép eredetének és őstörténetének megismeréséhez is döntő fontosságú új adatokkal és teljesen új szempontokkal járul. A mai Európa népek ma is rájuk jellemző genetikai önazonosságukat igazoló ősi genetikai markert hordozzák. Ennek a markertnek létezése mintegy 40 000, 35 000 éves múltra becsülhető. Ez az időtartam megfelel a Homo sapiens, a sapiens első európai betelepülése óta eltelt időnek. Most ez azért döbbenetes, mert ez minden eddigi ismeretet, hogy úgy mondjam, felborít. Nem csak ismeretet, tudatos félrevezetést is. A fentiek ismeretében mégis kimondhatjuk, a magyarság életének a legválságosabb korszakában él, és megsemmisült padján, haláltusában vergődik. A porig alázott, kifosztott, megrabolt és meggyilkoltnak látszó Magyarország földön futó gyermekeinek ma teljes társadalmi átalakulásra van szüksége, hogy megérje a holnapot, szigorú elszámoltatásra a megmaradás reményében. A kollektív büntetés terhetette lehetővé a baloldali címke mögé bújva a megélhetési bűnözés csúcsra járatását, az ország térre kényszerítését. Ma sokan vallják, hovatartozásuk elismerésénél, ha kell, vérszerződéssel erősítjük elkötelezettségünket nemzetünk megerősödésére, a társadalmi béke megteremtésére. Tisztelettel szeretném az érdeklődőt, nagyon kevés, talán 5-6 példány létezik a könyvből, azt hiszem nyomdajára 900 valány forint, szívesen állunk rendelkezésükre. És most hallgassák meg egy olyan barátunkat, hogy mondhatnám, hogy ahogy a Kürt szót itt megjelenítettük, ugye egy kis történelmi kutatással, mintegy 108 család annak idején, Árpád idejében, hogy a Turul nemzetségből olyan embert mutassunk be, aki mai napig él. Igaz, hogy élt ezen a területen kívül is, de jelenleg közöttünk van, méghozzá a Turul nemzetségbeli Urszínyi Kovács János barátunk, a dr. Komjáti Horkovics barátunknak hallgassuk meg előadását. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Az, hogy mi egy ilyen alkalomattán csak ennyien vagyunk, ez azt hiszem nagyon erősen jellemzi azt, hogy nagyon félre van tolódva a magyar történelem oktatása. Hisz ez a ünnepség az Európának az egyik legjelentősebb ünnepségének kéne, hogy legyen, hisz egy egyesített európai sereg ellen vívtuk meg a hazánkért való csatát, ahol ugye az Árpád háznak végül is a fele kipusztult egy csata következtében. Árpád is egy olyan sebesülést kapott, amiben végül is belehalt. És ha nem lett volna abban az időben Árpád, aki tudomást szerzett arról, hogy micsoda óriási sereg, 40 000 katonát tudott pillanatokon belül összetoborozni,
és azok valódi vitézek voltak, akik nem féltek semmitől, ugyanis egy európai egyesített erővel összeálltak, és meg is védték a hazát. Megvédték úgy, hogy egész Passaig visszakergették ezeket az embereket, akik azzal a céllal jöttek a Kárpát-medencében, hogy Ungaros eliminandos esse jelszót hangoztatták, ami azt jelenti, hogy írtassák ki a magyarokat. Na hát ezeknek akkor nem sikerült. És ehhez akkor egy Árpádra volt szükség, hogy meg tudja úgy szervezni ezt a hazát, hogy akkor abban az esetben csak 40 000 katonájával sikerült ezt a veszélyt elhárítani. Végül is gondoljanak bele, hogy a Dunán keresztül, ahogy már előbb említve volt, egy olyan hajóhad, amivel tele volt élelmezéssel, ami a Duna két partján levő, nagyon akkori időkre számítva nagyon komoly fegyverekkel fölszereltve rontott neki Magyarországnak, és ezek az emberek megvédték ezt a hazát. Ha ők akkor nincsenek, akkor ma Magyarországon nincs itt egyetlen egy ember se, aki magyarul beszél, mert kiirtottak volna minket akkor. Úgyhogy ezt, hogy most pillanatnyilag ennyi ember van itt, ez mutatja azt, hogy Magyarországon nemzetellenes erők ülnek a kormány tetején, az akadémián nemzetellenes emberek oktatják a nagy tudományukat, elferdítve a magyar történelmet, elferdítve a csatáinknak a kimenetelét, csak azt oktatják, hogy milyen módon vesztett a magyar minden csatába, pedig hogyha összehasonlítjuk a győztett csatáinknak a számát a vesztett csatáink számával, akkor végül is a vesztett csaták száma szinte elhanyagolható amellett, hogy a magyarság mennyit győzött az utolsó évezer folyamán. Úgyhogy én szerintem nagyon jó, hogy erről készül videófelvétel, és remélem, hogy ez az üzenet a Kárpát-medencében szétszáll, hogy most már nincs hova hátrálnunk. Egyszerűen meg kell találnunk egymás kezét, hogy ezt a bitag bandát, ami uralja a hazánkat, véglegesen oda helyezzük, ahova való. És végre a magyar nemzet föl tudjon levegőhöz tudjon jutni, föl tudjon lélegezni, és ezt a gyönyörű országot újra olyanná tudja tenni, ami méltó lenne ennek az országnak. Gondoljanak bele, hogy milyen szimbólumok vannak csak Budapesten. A Magyarországnak a szabadság terén, ott van a leigázónknak az emlékműve. Ha belegondolnak, átmennenek az Erzsébet hídon, és ott van szembe Szent Gellértnek a szobra. Most gondoljak bele, ki volt Szent Gellért. Nem akarok itt semmilyen fajta vallási érzületeket megsérteni. De amikor rájött Róma az, hogy Magyarországot nem tudják katonai erővel térdre kényszeríteni, akkor úgy gondolták, hogy ezt lelki úton fogják megoldani. És küldték nyugatról Európába különböző lelki vezetőket, akik úgymond meg akarták téríteni az ősi kereszténységnek hívő magyarságot, és végül is Vata volt az az ember, akinek egyik feladata volt az, hogy megvédje az ősi magyar hitet, és ezt az embert akkor a Dunába dobatta. És vajon megkérdezem, igaza volt-e Vatának, amikor az ősi magyar értékeket akarta megvédeni? Én szerintem igaza volt. És azon a szobor helyén Vatának kéne állni, és nem Szent Gellértnek. De mehetünk tovább a Kossuth térre. Ki van a Kossuth téren? Károly, aki elárulta a hazát, és hozzájárult, hogy szétdarabolják az országunkat. Szóval akkor lesz Magyarországon igazán szabadság, hogyha ennek az emléke kapcsán itten 100 000-ek lesznek, és 5 órás program lesz minimum ezen a helyen, és ezeken a szimbolikus helyeken Budapesten a méltó emberek kerülnek szoborként tiszteletünkre. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen. Hogy egy gondolattal kapcsolódjak, ugye történelem könyvünkben az elmúlt, vegyük úgy, hogy az 50-es években, de vehetünk később is, hallottunk biztos, hogy a magyarok, őseink rablóhadjáratokat vezettek, különböző területekre gyilkoltak, és két szörnyű, Merseburg és Arnsburgnál 933-ban és 55-ben szörnyű vereséget szenvedtek. Most ez azért egy kicsit
érdemes lenne egy gondolatot ehhez a pardon mellett, hogy mennyire nem így volt. Abban a korban, tehát hangsúlyozom a 900-as években, a világon, az akkor ismert világon nagyon kevés ember volt, akinek a nevét úgy ismerték, mint annak a magyar hadvezérnek, mondhatnám vezérkari főnöknek, Bulcsú. Padányi Viktor 955-ben Ausztráliában kiadott könyve, mert ő is kiszorult innen, hisz el kellett menni, hogy zsenialitását írásban és egyéb publikálásban kifejezze. Valami fantasztikus kutatások eredményeképpen olyan ismeretanyagra tett szert, amihez mi ma csak vélve vagy különböző csapatoknál tudunk egy-egy írást megszerezni. Ez azért lényeges, mert azt szeretném, hogy itt rövidre fogjam, hogy akkor ennek az embernek, a Bulcsúnak a legnagyobb titulusa, mondom, tehát a magyar vezér rangjának és a Magyar Törzszövetség főhorkájának közjogi méltóságán kívül a nemzetközi életben két nemzetközi cím illette meg. Az egyik a bizánci császár vendégbarátja, ami szent és sérthetetlen, a másik a római Patricius. Mind a kettő nemzetközi kitüntetés a kor legnagyobb elismerése. És ez az embert ugye ismerjük, törbecsalták, ahogy ismerjük a 907 előtt, hogy a magyar delegációt meghívták és lemészárolták, vacsorára hívták, csak ez másképp sikeredett. Tehát a történelemből érdemes lenne ebben a korban, amikor úgy néz ki, hogy a magyarok csillaga ismét felragyogni látszik, lehetőséget biztosítani ezek információknak a széles körben való megismerésére. A Bánk-Bán utcába talán Erkel után ezt nem fogjuk elfelejteni, és még azt is, hogy a magyarok számára a 7-es forgás, a 7-14-21 világra el tudta híresztelni, mint ahogy a 7 fő kezdét is a hétnek, ugye, magyar vonatkozásban, ott a múzeumban, a Gróf Stobmarcel Katonai Múzeumban csodás anyagot tudnak ezzel megnézni, és informálódhatnak mindazok, akik erre igényt éreznek. És most engedjék meg, hogy rövid kis előadásra professzor Sajgó Mihály emeritusnak átadjam a szót, hogy pár szóval, légy oly kedves, tavalyi beszédben kívánták a szervezetek, légy oly kedves, drága professzor úr. Meghívóban tudom nincs benne, de nem csináltunk ilyen irányú programban, úgyhogy örömmel venném, ha pár szóval. Hölgyeim és uraim, hát ezt hívják meglepetésnek, de ez talán így jó is van. Hallottuk, hogy kevesen vagyunk. Ez sajnos így van, és ez így igaz. Hogy ennek mi a háttere, ezt azt hiszem valamennyien tudjuk. Egy agyamosott népség, a magyar népességnek a jó része, akik egyáltalán nem tudják értékelni azt, hogy milyen elképesztően gazdag és nemes múlt áll mögöttünk. De egyszer én mondtam olyat, ami nem mindenkinek tetszett, és lehet, hogy most sem fog tetszeni, de az kétségtelen, hogy újra. Aki legalább olyan öreg, mint én, az emlékszik arra, hogy mi volt Kubának, tehát mondom, Kubának a történelme és a sorsa az 50-es években. Hát ugye az volt a helyzet, hogy Kuba az az Amerikai Egyesült Államok által pénzzel tömött diktátornak, Batistának volt a birodalma, amit fenntartottak azért, mert egy remek, egy tényleg csodás környezetben lévő paradicsom volt, ahol korlátlanul tobzódhattak az amerikai pénzügyi oligarchák. Kellett, megtartották volna. De aztán mi történt? Jött egy ember egy hajón. A hajón 15-20 ember volt, hangsúlyozom, 15-20. Körülbelül annyian, mint amennyien most mi itt vagyunk. Ezt az embert úgy hívták, hogy Fidel Castro.
Most ez a Fidel Castro építve arra, ami Kubában történt, és ami a Batista-féle rendszernek a nagy vívmánya volt, elérte, hogy a 15 emberből végül 150, 1500, 15 000, másfél millió lett, és együttesen kisöprözték a hatalmas nagy, egy légyköpéskére lévő Egyesült Államok kegyeltét Kuba földjéről. Más kérdés, hogy aztán Kuba Batista helyett kapott egy Castrót, tehát ebben Kubát cserélt, nem lett végül is jobb a sorsa, de a lényeges dolog az, hogy nem olyan nagy baj, hogyha kevesen vagyunk. Nem olyan nagy baj. Nem jó, de nem nagy baj. És nem ad okot a kétségbeesésre. Mert én bízom abban és hiszek abban, hogy leszünk még ennél többen is, akik majd méltóan fognak valamikor, talán nem is a távoli jövőben megemlékezni erről a csodálatos győzelemről, amit Árpád apánk, talán szabad így mondani, aratott a pozsonyi csatában, megmentve lényegileg a magyar népet attól, hogy a Kárpát-medencéből kisöprözzék, és még akár ki is írtsák. Hát ezekkel a gondolatokkal szeretném befejezni, és most keresem a szót, amit mondani lehet ilyenkor, összetartás. Tehát a szövetség, az egyves kezének a megfogása, befejezni már végre azt az áldatlan helyzetet, hogy van Magyarországon, a magyar politikában 1001 olyan szervezet, amelyik magát nemzetinek vallja, és tényleg az, csak másféleképpen, de ezek valahogy úgy viselkednek, hogy mindegyik azt érzi, hogy egyedül ő az igazi nemzet, a többi az ide-oda, amoda kiszolgál, tehát nem lehet velük szövetséget kötni. Ebből a rettenetes körből kellene egyszer már kilépni, és megállapodni valahogy abban, hogy jó A, B, C nemzeti elkötelezettségű szervezet vezetői állapodjanak meg végre, üljenek le egy asztalhoz, és állapodjanak meg abban, hogy Magyarország érdekében együtt fognak dolgozni. Mert ez a siker nyitja, higgyék el, ez a siker nyitja. Ha ezt nem tudjuk megoldani, akkor tényleg nehéz napok elé néz a magyarság. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen. Tulajdonképpen engedjetek meg nekem egy ilyen rövid köszöntőt, hogy nagy tisztelettel köszöntöm a Magyar Országgyűlés elnökét, dr. Kövér László urat, aki kérésünknek megfelelően 2011. január 5-én a parlament postázójában átadott, személyesen bevitt törvénytervezetet július 7-e napjára, amit a nagy magyar diadalnapnak szerettünk volna elérni, ezügyben méltósággal intézkedett. Valójában választ sem kaptunk, de reméltük, hogy ez így fog történni, és most engedjék meg, hogy a kiváló kutatással, ugye többen láttuk a Turult Tatabányánál, csodálatos hegyoromzatról néz le ránk, és élmény nézni, hogy az mellett elhaladni oda-vissza, ahogy utazunk különböző területekre. Ha megpróbáljuk röviden magunk előtt megfogalmazni, hogy a pozsonyi csatának 2-3 olyan eleme van, amit nem lehet eltéveszteni. Az egyik, és ez a lényeg, a Duna. A Dunának a két partján az óriási seregek. Hát az, hogy ott emelték ezt a csodálatos Turult, és hogy igyekeztek helyreállítani azt a gondolatot, ez a Bernhidán, ugye a Duna nem igen folyt, tehát ez annak a kornak a kutatásának még a kezdete, de elindult valami, és ma napra, helyre, itt mögöttem a térképen is kivehető Por Miklós, diplomás villamosmérnök barátunk, és itt mögöttem álló szervezet Nyers Csaba, aki ezért mindketten kapta a kormánykitüntetést, felkutatták mindazt, ami egy évezredig nem tudtunk. Sőt,
a nagy vezéreknek a helyszíni eltemettetéséről is, különböző érsekről, grófokról, hadvezérekről, hisz, mint ahogy említettem, közel 120-140 ezer ember nem igen tudott innen hazamenni, mert valami csodálatos vezéri Árpád trükkökkel ezt megakadályoztak. És hallgassuk meg Por Miklós barátunkat, aki erről egy pár perccel önöknek egy kicsi aláfestést mond a megjelent könyvével kapcsolatban is. Tisztelt ünneplésre ötbegyűlt magyarok! Van mit ünnepelni a mai napon, mert 1104 évvel ezelőtt a magyar sereg Árpád vezetésével tönkreverte a nyugati sereget, amelyik több mint 3-szor annyi embert számlált, mint a magyarok. Kérem, ennek a napnak kellene lenni a legnagyobb nemzeti ünnepünknek, de eddig még egyetlen egy kormány sem gondolkodott azon, hogy ezt megtegye. Nem a nemzeti ünnepek sorában kellene lenni, hanem elsőnek kellene lenni az ünnepeink között. Kérem, tudni kell azt, hogy a magyarok őshazája az nem más, mint az, amit az Arbi Súrában a melegvizek birodalmának neveznek, a népmeséinkben tündérkertnek mondanak, és ma mi Kárpát-medencének hívunk. Kérem, az Árpád apánkkal visszatért magyarság és a velük örömmel egyesült őshonos magyarok birodalma ellen a nyugat támadást indított. A támadás céljaként Lajos király Ludovicus Rex Germaniae az Ugros Eliminandos Eszét jelölte meg, ami magyarul annyit jelent, hogy a magyarokat ki kell írtani. A hazajövetelt, a hon visszafoglalást és az állam alapítást zseniális stratégiával és taktikával végező Árpád nagyfejedelem ezt az államot kőkemény alapra helyezte akkor, amikor tönkreverte a nyugat egyesített seregét. Kérem, erre kell emlékeznünk ma, mert hogyha ez nem így történt volna, hanem fordítva, akkor mi ma nem állnánk itt magyarként ezen a helyen. Kérem, a csatáról keveset fogok mondani, de annál többet arról, hogy miként jött létre ez a győzelem. Mi volt az előfeltétele annak, hogy a magyarok ilyen hatalmas győzelmet arattak. Mi volt az a többlete Árpád népének a nyugattal szemben, ami erre az eredményre vezetett? Kérem, az első és legfontosabb az, hogy Árpád személyében olyan magyar ember volt a vezető, aki lelkében, szívében, tetteiben és akaratában is magyar volt. Ugyanakkor az őt körülvevő segítők, a törzsfők és a magasok ugyancsak ugyanilyen emberek voltak, és a magyarság egységes volt. Tessék összehasonlítani a mostani helyzettel. Nem magyarok a vezetőink, és nem magyarok a tanácsadók. Kérem, ez az első. A második, a magosok léte. Kérem, a magosok innen a Kárpát-medencéből indultak, és Kaldeában erősödtek meg. A kaldeusok és kusok népe volt, akiknek a nyelve a szumír, azaz az ős magyar nyelv. Ők nem
mágusoknak és ilyeneknek nevezték magukat, hanem Kumagamiezmának, hatalmas tudós népnek. A magosok voltak azok, akik a magyar nép minden tettét megszervezték, a magyarokat mindenre megtanították. Ők voltak azok, akik átvészelték az akkád korszakot, átvészelték az asszír korszakot, nagyon nagy megbecsülésbe kerültek a perzsa birodalomban, a hun birodalomban és a pártus birodalomban pedig a vezetők között voltak. Mi nálunk magyaroknál pedig a vezéri törvényhozó tanács tagjai, a szerb tagjai voltak. Ők voltak azok, akik gyógyítottak. Ők voltak az orvosok, a bábák, mert tudnivaló, hogy nem csak férfi magosok voltak, és nem mágusok, hanem női magosok is. Ők voltak a mérnökök, értettek a mechanikához, a matematikához, az idő előrejelzéséhez, ők tanították meg a magyarokat a ételkészítésre, az étel tartósításra, a földművelésre, a szőlőművelésre. Ők tanították meg az állat nevesítésre és az állat tenyésztésre. Kérem, azért hívták őket magosoknak, mert a magból nő ki minden, a tudás is. Egyrészt, másrészt pedig azért, mert ez a törzs, ennek a törzsnek a tagjai mind magas növésűek voltak. A harmadik ilyen alapvető dolog az, hogy a magosok közreműködésével a magyarok 3x7 éves nevelési rendszert fejlesztettek ki. Ez azt jelentette, hogy 7 éves korig a gyerekeket az anyák nevelték, és megtanították őket az anyanyelvre, a viselkedési formákra és a ház körüli teendőkre. 7 éves korukban a magosok által kifejlesztett tehetségkutatási rendszer szerint megvizsgálták az ifjakat, és elmondták, hogy ki milyen területre érdemes. 14 éves korban ezek a gyerekek a saját területüken egy vizsgán mentek át, egy minősítő vizsgán, és 24 éves korukban úgynevezett finisezési szertartás következtében felnőttekké váltak. Kérem, ennek a nevelési rendszernek az volt az eredménye, hogy 7 éves kor fölött a magyaroknál minden ember írástudó volt, akkor, amikor Nyugat-Európában csak a papság egy kicsi része tudott írni. A következő a magyar ló. Kérem, a magyar lovat rideg tartással szilajon nevelték, és azután törték be a nyereg alá. Ezek a lovak kitartóak, fordulékonyak, és időt átállóak voltak. Az egyik legnagyobb találmánya a magyaroknak a magyar nyereg. Kérem, a magyar nyereg azt bizonyítja, hogy ezek az emberek hatalmas anatómiai és mesterségbeli tudással rendelkeztek. Ezek az emberek már tudták azt, hogy ha a gerinces lények, legyen az állat vagy ember, gerincét kereszt irányba nyomás alá helyezik, akkor az rettenetesen hamar elfárad. Ezért a magyar nyerget úgy alakították ki, hogy a gerinc felett egy elég magas alagutat képezett, aminek következtében, ha a ló hosszan tartóan mozgott, és ennek a mozgásnak következtében energiát vesztett és kiemelkedett a gerince, akkor sem ért a rajta ülőhöz. Ennek következtében,
hosszú idő át tudtak lovagolni, és nagyon nagy eredményt elérni. A következő ilyen nagyon érdekes dolog, amiről keveset beszélnek, a magyar fegyverek. Kérem szépen, a magyar fegyverek gyömöszköléssel készültek, és ebből nagyon sokat eladtak az araboknak. Az arabok nem tudták kimondani a G betűt és az Ö betűt, és ebből lett a damaszkusz és a damaszkuszi penge, aminek semmi köze nincs Damaszkuszhoz, mert hogyha megnézik a mai kovácsokat, azok is damaszkolják, mert átvették ezt a szót, holott eredetileg ez gyömöszkölés volt. A következő ilyen dolog az, hogy mindenki ismeri a magyar visszacsapó energiatárolós íjnak a létét. Kérem, erről nagyon sokat regéltek, és főleg a finnugoros történészek állították be azt, hogy ezt a fegyvert vízben, esőben nem lehet használni. Kérem, ez a fegyver volt a magyarok alapvető fegyvere. Most el tudja valaki azt készlelni, hogy olyan fegyverrel mennek a harcba, ami valamilyen ilyen természeti dolog alatt felmondja a szolgálatot. Hát hogy képzelték el ezek az urak? Azt hitték, hogy ha csatába mennek, és jön az ellenség, és elered az eső, akkor Árpád apánk felmutatja a stopptáblát, hogy nem harcolunk tovább. Kérem, a csatavezőn élet-halálra megy a dolog. Ennek a fegyvernek valóban volt hátulütője, de nem a víz. A víz csak jobbá tette. Volt olyan hátulütője, hogy csak földön térdelve lehetett felajzani, mert 65 kilopont erővel kellett rátenni az ideget. Másrészt télen nem harcoltak a magyarok, mert 0 fok alatt nagyon sok íj eltörött. Ezek voltak ennek az íjnak a hátrányai. A következő ilyen dolog az nem más, mint a magyar hadrend. Kérem, a nyugati hadrend az római típusú felépítés volt, közép, jobb szárny, bal szárny. A magyar hadrend teljesen más volt. A magyar hadrend a 10-es számrendszer alapján épült fel, mert ugyanis őseink 10-es számrendszerben számoltak, ezt egyébként a rovás számok is bizonyítják. Kérem, a legkisebb egység volt az őrs vagy tized, aminek a vezetője az őrsvezető vagy tizedes volt. Ennek 10-szerese volt a század, amelynek vezetője a század vagy kadar volt. Ennek 10-szerese volt az ezred, amelynek vezetője a kál volt, a nemzetségfő. És ennek 10-szerese volt a tumán vagy tövény, amelynek vezetője a törzs vezetője volt. Kérem, ez volt a magyar hadrend felépítése, de harci alakzata csak 2 volt, a tized és a század. Miért? Azért kérem, mert ezt a 2 alakzatot lehetett előről legjobban irányítani, ugyanis a magyaroknál nem az előre volt a jelszó, hanem az, hogy utána a magyar vezérek elől mentek. Ezért is halt meg Árpád 3 fia a pozsonyi csatában, és maga Árpád is megsebesült. Kérem, a következő érdekes dolog, illetve nagyon fontos dolog a 2-s határrendszer. Azt kell tudni, hogy a magyarok az őshazában is ugyanúgy rendezkedtek be, mint az előtte lévő ideiglenes szállásterületeiken, vagyis gyepürendszerrel védték a határt. Volt egy úgynevezett belső gyepű, és volt egy úgynevezett külső gyepű, ezért volt 2-s a határrendszer.
A belső gyepű az lápokon, mocsarakon, sziklákon és egyéb helyeken ment keresztül, ahol nem ilyen sziklás, lápos és mocsaras részek voltak, ott betelepítették ezt a részt 1000 méter szélességben, gyepű rózsával, ami vadrózsát jelent, aztán egyéb ilyen szúrós növényzettel, és ezt fiatal korba összefonták. A külső, tehát ezen a belső gyepűn kívül pedig a gyepűtől 200 kilométerre gyepű területet hoztak létre, ahol a fürkészek és a hírvivők száguldoztak annak érdekében, hogy azonnal jelentsék a vezéri törvényhozó tanács felé, ha valamilyen változást észleltek. Kérem, nagyon erős volt a kémrendszerük, amit akkor fürkészeknek hívtak, akiknek az volt a feladatuk, hogy sok mindent megfigyeljenek. Térképezzék föl a domborzatot, a vizeket, a növényzetet, az állatokat, a településeken belül az egyes emberek viszonyát, a településeknek a védelmét és a harceszközök változását, valamint az őseik elrablott kincseinek helyét. A hírvitelük rettenetesen gyors volt, az akkori időben olyan gyors, hogy senki nem tudta utolérni, de még megközelíteni sem. Kérem, mi volt ez? Hírvivő századokat küldtek ki sugár irányba és kereszt irányba, és 30-35 kilométerenként hírvivő tizedeket állomásoztattak. Ezzel létrehoztak egy hírviteli négyszöghálót, aminek következtében bármilyen irányba el tudták vinni a híreket. Nagyon gyorsan. Olyan gyors volt a hírvitelük, hogy egy 24 óra alatt 400 kilométert tudtak áthidalni. Ezért tudták a pozsonyi csata előtt bemérni a helyzetet. Kérem, 907. június 17-én Enzburg, tehát Enz vára és a kolostor között, ez egy 8,5 kilométer hosszú és 3,5 kilométer széles terep, Lajos király hívására 115 000 ember gyűlt össze. Itt hirdették ki a haditervet, amely haditervet az ott éppen regnáló magyar fürkészek azonnal rovásbotokra írtak. Kérem, a haditerv a következő volt. Ezt a sereget 4 részre osztották. Az egyik rész északon, a Duna északi oldalán 50 000 emberre Luitpold vezetésével vonult a Duna mellett kelet felé. A másik rész délen 40 000 emberrel vonult le, és középen a hajókon Eysenck vezetésével 10 000 ember vonult. A negyedik rész, 15 000 ember az Enzburgban maradt, Lajos király és Aribó gróf vezetésével. Kérem, ezt azonnal följegyezték az ott lévő fürkészek, és az előbb említett hírviteli lánc segítségével elvitték a vezéri törvényhozó tanácsnak, pontosan Árpád nagyfejedelemnek. Kérem, ez azt jelentette, hogy július 17-én hirdették ki ezt a haditervet, és július 18-án délben Árpádék már mindent pontosan tudtak.
Ennek következtében Árpád összehívta a szert, és elindították a véres kardot az egyes törzsek felé. Ez azt jelentette az akkori nyelven, hogy a törzs féltumánjának azonnal Árpád nagyfejedelem alá kell sorakoznia. Azért csak a féltumánnak, mert a szkítáknál és így a magyaroknál is az volt a szokás, hogy csak féltumán ment harcba, a másik fele az védte az otthoniakat. Ennek következtében 35 000 ember indult az előre kiválasztott terep felé, amelyet szintén a fürkészeknek az intuíciójából tudtak meg, és ez nem más, mint Hainburg térsége van. Kérem, itt legelőször a hajókat tették tönkre, mert a magyarok már június 31-én a helyszínen voltak, és várták az ellenséget. Július 3-án meg is érkezett dél körül, és ekkor a magyarok megcsipkedték őket, úgymond ismerkedtek velük. Estére pedig az úgynevezett Barna-hegyen felállított 1000 íjász a velük szembe lehorgonyzott hajókat tüzes nyilakkal fölgyújtotta, és az ott lévő búvárok megfúrták. Ezek égve mind elsüllyedtek. Ez azt jelentette, hogy az ezeken a hajókon szállított tartalék fegyverzet és hatták teljesen megsemmisült, és megsemmisült az a 10 000 ember, amelyik a hajókon volt. Mert nem tudtak kijutni, ugyanis az északi oldalon 2 kilométer széles ingovány van még ma is. 1100 évvel később. Kérem, ezzel nem csak ezt a haditettet hajtották végre, hanem azt is, hogy később a magyarok átkelését a Dunán nem tudták megakadályozni. Másnap és harmadnap fölmorzsolták a déli oldalon lévő sereget egy szálig. A 4. napon pedig pihentek, illetve a fegyvereiket és a lovaikat hozták rendbe. Amikor ezt figyelték a másik oldalról, akik egyébként azon a napon, amikor megsemmisült a sereg, nem tudták, hogy megsemmisült, mert nem látták. De azt sem látták a későbbiekben, hogy a magyarok hajókat, ladikokat, tutajokat hoztak volna, az ő észjárásuk szerint ugyanis csak így lehet átkelni a Dunán. De nem a magyarok észjárása szerint. Kérem, ezért az északi oldalon lévő Liutford vezetésével ott tanyázó ellenséges seregnek esze ágába se jutott, hogy a magyarok éjjel támadni fognak. Ugyanis Árpád átcsoportosította még a seregét, és ez azon az elven alapult, ami egyébként a folyón túli támadásokat vezették be. És ez nem más, mint a magyaroknál az volt a szokás, hogy ha szembe állt a sereg a túloldalon a folyón, akkor ők szépen éjjel elmentek lefelé a folyón 8-10 kilométert, meg fölfelé a folyón 8-10 kilométert, és az előre kiképzett gázókon, vagy ha ezek nem voltak, akkor a lovaikra rákötött bőrtömlők segítségével a lovak mellett úszva átmentek a másik oldalra. Ez történt itt is, kérem. Mivel nyár közepén voltak, ezért ilyenkor még 10 óra körül még világos volt, de 11 óra körül már besötétedett. Ezért úgy rendelkezett Árpád nagyfejedelem, hogy 11 órakor mindkét részen kezdjék meg az átkelést.
át is keltek, aminek következtében éjfél után, fél kettőre mindenki hadrendbe elfoglalta a saját helyét a Morva mezőn, mert így hívják azt a részt. Kérem, amikor ez megtörtént, akkor Árpád nagyfejedelem megfúgatta a tülköket, és a másik oldalról, nyugatról megjött a tülök és a lángjelzéses válasz, aminek következtében megindult a fergeteges támadás. Kérem, reggelre az 50 000 embernek egyharmada már a földön feküdt. Délután 2 órára pedig teljesen megsemmisítették az északi sereget is. Ott vannak olyan elnevezések ma is, nem az én kitalációim, mert amikor elmentünk a helyszínre Nyers Csaba barátommal, akkor vettünk egy 2004-ben, akkor voltunk kint, megjelent osztrák térképet, ahol pontosan föl vannak sorolva azok a helyek és azok a nevek, amik pontosan megmutatják, hogy végződött és hogy ment végbe ez a csata. Kérem, ahol megsemmisítették a főnököket, azt úgy hívják, hogy Kopstetten Auszkal, tehát a fejállásnak a vége, mert ugyanis ott voltak a vezérek. Kérem szépen, ezután a magyarok megint pihentek egy kicsit, mert ugyanis ebbe a csatába 11 néhányan maradtak meg az ellenfélből. Kérem, a magyarok szám szerint, hangsúlyozom, szám szerint 1000-nél kevesebb embert vesztettek ebbe a csatába, akkor, amikor a lejött 100 000 emberből csak 11 néhányan maradtak meg. Azután a magyarok föltöltötték a nyílt tegezeiket, és élelmet vettek magukhoz, és elmentek nyugat felé, Ensz felé. Kérem, Ensztől körülbelül 30 kilométerre létezik Ludwigsdorf ma, Lajosfalu. Akkor itt semmi nem volt, csak egy nagy térség körülvéve erdővel. 100 század ment előre, kérem, az egy tumán, és ebből 90 század ennek a térségnek a fái mögött bújt el. 10 század, vagyis egy 1000 ment tovább Enszhez. Mikor Enszhez értek, akkor Lajos király és serege meglátta a hozzájuk a 15 000 emberhez számított kevés magyart, és utánuk mentek. Kérem, a magyarok csalogatták őket azzal a módszerrel, hogy mindig elfutottak előtt, könnyű volt, mert ezek gyalog mentek, a magyarok meg lovon. Mindig elfutottak látó távolságig, aztán megvárták őket. Addig futottak, míg eljutottak erre a térségre, és amikor ide bejutottak, és bejött az ellenség, akkor körbefogta őket az egész magyar sereg, az egész Tuván, és percek alatt lenyilaszták őket. Kérem, képzeljék el, hogy a 15 000 embert, a 10 000 ember másfél nyílvesszővel lőtte le fejenként. Tehát irtózatosan gyorsan végeztek velük. Lajos királynak csak az volt a szerencséje, hogy, mint mondtam, ő náluk az előre volt a jelszó, és ő ezért utólag ment, így kikerült a gyűrűből. A magyarok Enszen túl is üldözték az ellenséget, mert ugyanis tisztában voltak avval, hogy a magyarok ellen a nyugati papság indította a hadjáratot. És tudták azt, hogy a kolostorok, monostorok, apátságok azok a helyek, ahol a fegyvereket tartják, ahol kiképzik a magyarok ellen a harcosokat, és ezért, és még azért, hogy visszavegyék a saját
őseik kincseit, ezeket általában és ekkor is fölgyújtották és megsemmisítették. Kérem, ez a csata olyan hatalmas dolgot adott a magyarságnak, olyan győzelmet, aminek következtében Árpád nagyfejedelem nagyon kemény alapokra állította a magyar államot. Mert azt ugyanis tudni kell, hogy a magyar államot nem Szent István alapította, hanem Árpád nagyfejedelem. Ugyanis az államnak 3 kritériuma van. Az egyik az, hogy legyen vezetője és vezető rétege. A másik az, hogy legyen törvénye, alkotmánya. És a harmadik az, hogy legyen védelmezhető határa. Mind a 3 megvolt Árpád nagyfejedelem, Árpád apánk életében. Kérem, a magyarok Istenét kell kérnünk arra, hogy olyanok legyünk, mint abban az időben Árpád népe. Nagyon-nagyon vigyáznunk kell, mert aki ismeri a Nyírkai jóslatot, ami 1947-ben jött létre, azt tudja, hogy ennek a jóslatnak eddig minden szava beigazolódott. És erre az évtizedre pedig nagyon nagy megpróbáltatások vártak ránk a jóslat szerint. Csak akkor fogjuk tudni ezt kibírni és átvészelni, és jól kijönni ebből, hogyha úgy fogunk csinálni, mint ahogy Árpád és a magyarjai. Kérem, kell keresni egy olyan embert, aki össze tudja fogni a magyarokat. Nem kell sok, mint az előzőben is mondták, kérem. Kevés kell, de erős és megingathatatlan, és akkor mindent meg tudunk csinálni. És ezért a magyarok ősi fohászával búcsúzom. Isten, Isten, Isten! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, Lebilincs elő részletes, pontos, precíz, kevesek által ismert információt, előadást hallhattunk. Mondhatnám, ha ezt fölvettük, akkor ebből újabb kiadvány születhet, bár Miklós barátunknak itt a könyvben megjelentetett anyag. Vallomással tartozom, barátaim, én nem azért öltöztem itt feketébe, vagy bocsánat, nem csak azért, hogy gyászoljak és tiszteletet adjak, hanem a Magyar Királyi Honvédség hadastyán katonáinak vannak előírásai, akik 45-ben ennek szellemében éltek, esküdtek és haltak. Megadni a tiszteletet a legmagasabb szinten. Én ezért vagyok így ebben a különleges melegben, ebben az öltözékben. És engedjék meg, hogy nagy tisztelettel, és kérem, tapsoljuk meg motoros barátainkat, mert a Nemzeti Érzelmű Motorosok Szövetsége felvonult ezen a napon. Köszönöm szépen! És lehet, hogy közel vagyunk a Kossuth téren, mert itt több előadásban ugye utaltunk rá. Bevallom őszintén, hogy a 2000-ben tartott Magyar Katonák Harcosok Bajtársak világtalálkozóján a záró dokumentum tartalmazta, hogy mit kell végrehajtanunk a haderőreform támogatásával és a nemzet megmaradásával. Országzászlót avattunk május utolsó vasárnapján, a Hősök napján, és érdeklődne, hogy említettem, a Bánk-Bán utcában lehet, nagyon szívesen, csoportosan és együtt is bármikor meglátogatható. És mivel a parlamentből nem kaptunk megfelelő visszajelzést, sőt nem megfelelő semmit, ezért írtunk egy olyan levelet tisztelettel az országgyűlés elnökének, hogy a keleti zsidó hagyományoknak megfelelően a nemzet érzelmét fülünk kívül hagyva
meg fogjuk dobálni kővel a parlamentet. Az időpontról később döntünk. Ez ide elment, és ehhez a rendőrfőkapitányság segítségét is fogjuk kérni, hogy mekkora nagyok lesznek azok a kövek, és jelen lesznek, mint ahogy most is vigyáznak ránk. És engedjék meg, hogy mivel itt írtunk, és minden frakciónak jeleztük, itt van egy eltévedt országgyűlési képviselő, aki hadd mondja el rövid üdvözletét, és köszöntse a megjelenteket. Kérem. Köszönöm szépen, tisztelt Hölgyek és Urak, köszönöm szépen a meghívást, és először is elnézést kérek, nekem 17 óra volt beírva időpontnak, de hallom, hogy önök már itt 16 órája, valaki 15 órától kezdve itt van ezen a megemlékezésen. És hát mivel előbb szinte egy tanórával is felérő történelmi visszaemlékezést hallhattak, ezért most eltekintek attól, hogy a Árpád vezére fókuszált gondolataimmal terheljem önöket ezen a verőfényes nyári napon. Minden esetre mégis ma a magyarság egyik legnagyobb diadalára, a pozsonyi csatára és a világon a legtöbb szentet adó magyar dinasztia megalapítójára emlékezik nemzetünk. Én magam Árpád szemszögéből kívántam, és szerencsére tavaly az országgyűlésben, ha bár napirend után, de mégis megtehettem, hogy megemlékezhettem a pozsonyi csata évfordulójáról, hiszen az európai népek között kevés az, amelyik 1100. évfordulót ünnepelhet. Mi 4 éve megtehettük volna. De a hivatalosság a 907-es pozsonyi csata évfordulóját épp úgy agyonhallgatta, mint ahogy korábban a Rákóczi vagy a Bocskai szabadságharcét az azt megelőző években. A Jobbik Magyarországért mozgalom 2007-et, a jubileumi évfordulót Árpád évnek nyilvánította, amelynek keretében többek közt Árpád-sávos zászlót adományozott az azt elfogadó önkormányzatoknak. A dicsőséges pozsonyi csatát a leglátványosabban csata jelenetek felvonultatásával, bemutatásával korábban Budaházi György és az által alapított Hun Szövetség elevenítette fel éveken keresztül, és korábban is, azóta is számos civil szervezet próbálkozik ennek a társadalmi megítélésének a helyreállításával. Ez azonban még várat magára, hiszen a történelem tankönyvekben, az iskolákban nem tanítják, az állami hivatalos megemlékezések sincsenek. Így a magunk fajtáknak kell foglalkoznunk ezzel az évfordulóval, és elérni azt, hogy ugyanarra a sorsra jusson, mint legalább a Trianon megemlékezések, mely hasonlóan valamiféle föld alatti mozgalomként indultak el szerte az országba, míg június 4-éken már több száz megemlékezés volt, és így tudtuk elérni azt, hogy tavaly végre állami szintre sikerült emelni az országgyűlési megemlékezéseket. Talán Kövér Lászlót az infarktus kerülgetné, ha megtudná, hogy ma úgymond az országgyűlés nevében én szólalok itt meg, ha már más nem fogadta el ezt a meghívást, de számomra nagy megtiszteltetés, hogy itt a Hősök terén történelmünk legnagyobb hőseiről emlékezhetek. Hogy előttük fejet hajthatok, hiszen igen, nekünk jobbikosoknak ez a következő célunk, hogy most, hogy a Trianon megemlékezéseket sikerült végre állami szintre emelni, hiszen az első javaslatunk volt nekünk. Az országgyűlés tavalyi megalakulása után néhány perccel Balczó Zoltán már is benyújtotta a Trianon emléknapra vonatkozó határozati javaslatot, mely persze napirendre sem kerülhetett, nemzeti együttműködés rendszere ide vagy oda, mint más ellenzéki javaslat, ez sem. Azonban addig vertük az asztalt, míg persze hivatalosan fideszes kezdeményezésre, de csak elfogadta az országgyűlés a nemzeti összetartozásról szóló emléknapot. Ez azonban közös sikerünk, egy közös társadalmi mozgalom vezetett el ide, hogy ma már nem lehet a szőnyeg alá seperni, hiszen nagyon jól emlékezünk, hogy még az úgynevezett rendszerváltás után nem sokkal, 1990. június 4-én is Szabad György házelnök csak egy egyperces néma megemlékezést kért a Trianon évfordulóján. De a fideszesek tiltakozásuk kivonultak, mert a mások érzékenysége, az idegeneknek való megfelelés, az mindig, és sajnos máig a legfontosabb. De azért némi változást sikerült elérni. Eltelt 10 év, 2000-ben, bár jubileumi évforduló volt szintén, és június 4-e másnapján államfőválasztó országgyűlés volt a plenáris ülésteremben, mégsem emlékeztek meg Trianonról. Azonban eljött ez a széleskörű társadalmi megmozdulás, ami elvezetett oda, hogy 2010-re viszont sikerült ezt végre állami szintre emelni. Azért mondtam erről néhány percnyi gondolatot, azért próbáltam ezt önöknek figyelmébe ajánlani, hogy nem reménytelen. Még ha úgy is érezzük, hogy magunk vagyunk médiából kirekesztve, nem tudósítanak a magyarság eme talán egyik legnagyobb diadaláról, vezessen minket az,
hogy nem reménytelen, hiszen bejártuk ezt már a Trianon kérdéskörével. És itt lebeg előttünk a Rongyos Gárda, a bécsi döntések, és számos olyan pozitív évforduló, melyből valóban lehetne erőt meríteni. És Trianon évfordulóján inkább félárbocra kellene engedni azt az országzászlót, az országház előtti zászlót egészen pontosan, amelyet a Kossuth téren most teljesen felvontak, már ünnepet csinálva Trianonból. Pedig ünnepet sokkal inkább a pozsonyi csata évfordulójából kellene. Itt tudunk most egyelőre magunk között, magunk fajták között fejet hajtani. Köszönöm figyelmüket!